Üdvözlök mindenkit, Krisztus játék, itt meg vagyok. Szó célhet a Steam Fesztivál. Steam Játékfesztiválnak a februárinak az utolsó játéka. Az nem más, mint a Dragonkin The Banished. Igen. Ez ilyen ARPG, ahogy látom. Ó, már egyből 50-es szintűek vagyunk. The voice of the Dragon Lord blighted people's spirits and petrified their bodies, instilling terror and madness into those who heard it. Never before had a breach so vast been rent between the two worlds. Nem, akkor el kell menni, tényleg. De mi az, hogy már nem vagyunk fejlődve? Vagyis már fel vagyunk fejlődve. Ez ilyen Diablo szerű játék. It was here, at this wound between worlds, that the corruption was most potent. One by one, tainted by the whispers from below, the people succumbed to madness. Draconic blood sullied the earth and corrupted the creatures that trod upon it. No? Pitiful in their wretchedness, and too weak to resist the command of their new masters, they drank the blood of the dragon and gave in to depravity. Thus, enslaved, they were twisted into ghastly monsters, mockeries, Dragonkin. Szép a kép, ezt a napon csinálja. Adtak ki jó, rossz, meg jó játékokat is. Elmondom. De inkább rosszakat szoktak. Tehát ezért is tartok ettől a játéktól. Térkép van. Térkép van. Lehet, hogy combatban nincs. M nincs. Tab sem. Men, women, children, animals. For as many slaves as there were devoted to their cruel masters, just as many grotesque monsters blindly obeyed any order given to them by their Dragon Lord. Jó. Haladjunk egyenesen előre. Ha már ebben már nem kell szinteződni. Jó. Gondolom majd kell szinteződni, csak nem most. Fú, de örülök, ha már tudom ezt a játékfesztivál demót, utána jöhet a Darksiders délutánra. HP azért nő lassan vissza. Na. Szóval meghűlt a karakter.
Eddig... Only the most righteous of souls, csak meg guided kellett and supported by szólalnom. the eternal, Azt were able to akartam mondani, resist hogy the eddig még nem corrupting találtam call that semmi led the living to értelmét damnation. ennek a játéknak. Lehet, hogy ennyi lesz. Nem tudom, de akkor úgy kitörlöm a videót, hogy csak na. These righteous few bore the feeble flame of man through the darkest shadow, and though it flickered, it would not be extinguished. Jó. Meghalt. Na, valami Filled with these történik. fleeting embers of hope, Egy a few átvezető brave souls gyerekek. founded an alliance to carve the first breach into draconic defenses. Anyád. Here, the Dragonkin's power was strong. It fused our world with that of the Banished. Godefroy of Clairval heroically Yo. broke through and shattered their defense barriers. Léptesszük át. Most más valakivel vagyok. Neither Dragonkin Mások nor akarok entirely te. human, and afforded extraordinary abilities by our forebears. Kipróbálom az összes karaktert. By those who drank the blood of the only banished dragon to have ever repented before the eternal. Anyád. Próbálom az összes kasztot ezzel a demóval. These few drops of draconic blood connected our thoughts to those of the dragons. Anyád. Szépek az effektek. Struck by fleeting visions, we saw glimpses in their deeds and understanding of the feelings that drove them. With that understanding came a vulnerability. We soon learned that we were at the mercy of their whispers. Jó? The voices threatened to consume us, with no hope of salvation. Sárkányokat ölünk.
Jó. The formidable link that connected us to the dragons also awakens Kíváncsi megy a videó, We megy. lived strong in the certainty that the Eternal had pardoned us for the draconic corruption in our veins. Jó. Our civilization fell alongside the blue dragon Dragonkin, forcing us to live amongst men in the city of the Order of the Eternal. Jó. Closer to the breach made by Sir cinematic. Ignog, Godfrey, fighting fire with fire, confronted the draconic hordes. Jó, átléptesszük. Megint Led by egy the pale másik dragon blood karakter, ahogy Harold látom. Trulson. Aha. The barbarians of Nuragard Oh, feared yeah, neither come pain on, you. nor death, and they welcomed violence as they might an old and familiar friend. Trulson knew this friend better than most. His existence thus far had been one of suffering, of hardening his resolve, and of preparing to endure the worst of torments, without losing the one thing of value every warrior of his clan held dear: his soul. While the Knights of the Order of the Eternal had always been forbidden from making use of dragon's blood, the warriors from the north, staying true to their values, had taken this risk. A select few, highly trained clansmen, risking their lives in the process, had successfully imbibed the pure dragon's blood without succumbing to the corrupting vices. Among them was Trulson. To become a dragon blood barbarian, he paid the ultimate price and cast away a portion of his humanity. Ki kell ismerni a karaktereket. He received draconic powers that he put to use for the Toriel clan, the Eternal and humanity at large. And even if all others, from Montesky to Nuragard, recognized the courage and sacrifice of these brave warriors, there was not one that did not also regard them with sincere disgust. While there could be no doubt of their loyalty to Toriel, defender of the Eternal, their bodies defiled by the dragons they were, drove the rest of mankind to reject them. Trulson, for his part, cared little for his appearance. What did this matter after all, as long as his soul remained? Hehe. Nagyon lehet aprítani ezekkel, bár de szerintem majd amikor jön a rendes játék, akkor szerintem az első szintől kezdjük. Vagy ez ilyen prológus, amiben így maximum bemutatja az összes karakterféle széget. Nem tudom. Lehet aprítani, azt látom. Mint a Diablo-ba. A Maxos vagy ugye.
Vagy a Place of Exile. Jó, vagy a Last Step of, vagy a One Health. Ugye? Vagy mi volt még a Diablo-nak ja, a Titan Quest, az is. Anyád. Anyád, most fogyott rendesen az életem. Meghalt. Jó. Már azt hittem robbanni fog. Ezek kettfolytában jönnek. The pale dragon blood had achieved his goal. The Alliance's plan, as unlikely as it was to succeed, could run its course. Megint egy átvezető, azt átlépjük. Oh. The Kongirati nomads, every bit as proud and as fearless as the warriors from the north, joined the alliance of men to help push back. Anyád. Még van. Csak merre? Térképet akartak volna a játékban. Aha, ez a Demon Hunter a Diablo 3-ból. Úgy meg a Diablo 4-ből. Akkor ez lesz az én karakterem. How long would her people be able to continue traveling freely if the corruption were to pedig még meg sem néztem a képeszéket. It was for this reason that she joined the alliance of men. Hehe. Ezt valahogy a League of Legends-ben is szerettem mindig. Mindig amúgy ez volt a kedvenc karakterem, akkor játszottam League of Legends-szel. És... mindig vele voltam, mert ilyen ADC ugye. A karakter típusza. És ilyen íjjal nyomult előre. És ez megtetszett a Diablo Demon Hunter is. És ezért is azt nyomom. Diablo 3-ba. Tényleg azt is ki kéne játszani már. Harmadik aktnál járok. To seal this union, the Order of the Eternal entrusted her with one of the most powerful, meg a Diablo 4-et is. glimmering scale of light. Valószínű, szerintem ez lesz az utolsó karakter. Ja. A szorítát nyomtam. Lehet, hogy érdekes. Ehe. Jó. Erre nem megyünk. Akkor erre. If the legends are to be believed, this scale had been pried from the hide of one of the Drakeels in the heat of battle, back when these beams of light had pushed back the banished dragon lords that ventured too close to the surface.
Each champion had one, and the power of their light would be needed to push Sor Iknog back into the shadows. Nem tudom, de szerintem erre érdemes lesz ránézni arra a játékra, amikor kint lesz teljeszbe. Jó? Jó, az felrobbant. Jaj. Na. It was up to Eula, armed with her scale of light, to cast the... Őt is kinyomtuk. Aha, ez egy boss lesz. Thus from the union of men and their allies that stood together in the... Ennyi volt a demo. Nem? Vagy most kezdődik még a maga a játék. Select karakter. De jó. Van ilyen kis petú. Most nézem. Széderemúr. Akkor ez a prológus volt, ugye? Nem, 35-ös levelem vagyunk. Végre van már térkép. Most hova megyünk? Négy karaktert próbáltunk, ide csak 3 lehet. Most hol vagyunk? Dungeon. Aha, ezt választottam ki. Na már is nem olyan OP a karakterünk. Most nézem. Innen szerintem ki is megyek. Vagy muszáj lesz. Aha. Ezek olyan erőszak. Menü. Van menüje. Continue. Oda dob vissza. Jó, nem. Jó. Vagy de. Jó, nem oda nyomod vissza.
És 10, ez mi akar lenni? Bele akartam, és megint oda nyomok. Ó, de most valamilyen másmilyen helynél vagyunk. Most nézem. Na végre itt már lehet apítani. Ez tényleg egy endgame demo. Ne. Szerintem legyen ennyi. Tehát, ha tetszett, szerintem legyen ennyi a játékfesztiválnak ennek a része. Tehát, ha tetszett, nyom egy lájkot. Ha nem tetszett, nyugodtan nyom egy dislike-ot. Ha nagyon tetszik, mit csinálok, iratkozz fel. Na sziasztok, és már Darksiders jön.